A Cryptex ajánlata hosszú távon térül meg, de van lehetőség rövid távú passzív keresetre is, igaz, ezért tenni is kell. Aki dolgozik, elég jól megfizetik a Cryptexnél, például ha beléptet 100 embert magad alá, azonnal kivehető $5000 kapsz a webirodádba. Ez nem lehetetlen, van már Magyarországon is, aki elérte ezt a szintet, a következőkben elmondja, hogyan sikerült neki. Tehát gondoltam, keresek valami olyan dolgot, hogy ami magától is működhet, és így találtam rá azokra a befektetési típusú online üzletekre, amiket soha nem nevezünk befektetéseknek, hanem inkább hozamos vagy részesedéses ajánlatoknak nevezünk, de ez csak egy szégyenlős dolog a világon, mert jogi kategóriának nevezik Magyarországon a befektetés szót, mintha ez le lenne védve a bankárok által, vagy nem is tudom, de akkor is azt tudom nektek is javasolni, hogy inkább hozamolt, részesedést, vagy valami ilyesmit mondjatok, ne pedig befektetést, mert az ilyen nagyon pejoratív kifejezés, de amikor ilyen üzletekkel kezdtem foglalkozni, akkor meg azt vettem észre, hogy ugye azoknak áll a zászló, akiknek sok pénzük van, mert aki sok pénzt tud befektetni, annak még a százalékos hozam is fajlagosan magasabbat hoz, többet hoz, gazdagabbak lesznek a gazdagabbak, és az eleve gazdagabbak, és akik szegényebbek, azoknak vagy plusz munkát kell hozzátenni, vagy nekik csak arányosan alacsonyabban van a hozam lehetősége. Ugye ezt érted? Ezt értened kell, mert neked is más üzletekben van máshol pénzed, ahol adnak rá valamilyen százalékot, akár naponta, akár hetente, akár vásároltál valami tokent vagy kriptovalutát, de a saját pénzed tetted bele, és nyilván minél többet teszel bele, neked az annál jobban hoz. Ha meg nincsen elegendő, akkor meg ugye nem hoz eleget. És amikor a Cryptex ajánlatát megláttam, akkor én megmondom, mit láttam meg benne. Az, hogy amikor valakinek nincsen lakása, akkor tud lakást bérelni, elmegy albérletbe, igaz? Igaz. Ha nincs autója, tud autót bérelni, elmegy egy autóbérlés, és ez céghez és egy autókölcsönzőhöz, igaz? Igaz. Mi volna, hogyha pénzt is lehetne bérelni? Gondold el, a Cryptex ajánlata nem hitel ajánlat, mert te nem veszel fel hitelt, a Cryptex cég intézi arra az anonim accountra tulajdonképpen a bankhitelt, de ezt ő intézi, ő adja rá a biztosítást, ő ad rá mindent. Tulajdonképpen olyan, mintha én $100 5 évre vagy 3 évre bérelnék pénzt, milliókat. Komolyan, mintha anyám adná a pénzt arra, hogy fektessek be, és ez kerül $100 ügyintézési díjba. És amikor ezt először meghallottam, akkor ezt én elutasítottam. A Lizi mondta ezt először nekem, hogy a másik üzletben is benne voltam vele, és hogy hát itt van egy ilyen, és lehetne $100 kaphatnák ennyit, és akkor ennyi lesz a vége, és így tovább. És én mondtam, hogy ez nem kell. Ez egyszerűen nem kell, és egy az egybe az egészet elutasítottam. Rá pár napra az én barátom, a Faragó Tímea, az a Lizinek is egy nagyon jó ismerőse, és ők megbeszélték ezt, hogy ezzel még egyszer beszélnünk kell, úgyhogy akkor már Timi ültetett le, és egész egyszerűen elmondta nekem azt, hogy ne legyek hülye. És ne legyek hülye, és azért, mert ez ilyen furcsa és különleges, hogy pénzt lehet bérelni, ne legyek hülye, hogy $100 ezt kihagyom, mert elmagyarázta nekem, hogy semmiképpen nem tudok csalódni ebben. Mert $100 nem lehet csalódást vásárolni. $10,000 beraksz valahova, és elszáll az üzlet, vagy benne van $100,000 valamiben, és be kell zárni azt a vállalkozást, akkor lehet, hogy egy életre megnyomorodsz attól, mert az a pénz nagyon fog hiányozni. De mi van akkor, hogyha a Cryptex ajánlatával a $100 5 év múlva nem lesz semmi? Mi van, ha ez lenne? Hát akkor semmi nincsen. Akkor az van, hogy $100, vagy az van, hogy 5 év múlva meg fogjuk beszélni, hogy egy 5 évvel azelőtt berakott $100 vesztettünk. $20 évente, $20 az nagyjából 2000 forint. Ha átjön az öcsém, aki egy 58 éves fiatalember, 140 kiló, és mondjuk egy névnapot ünneplünk itt nálam, és nem megy haza aznap este, akkor ennél több pénzünk elmegy. Aznap este valamelyik Csehóban itt Békés Csabán, pedig itten Drágföldön. Szóval meg kell értened, hogy ez az az ajánlat, hogy emberek nem veszíthetnek egyáltalán, mert nem tesznek bele pénzt. Most ha valaki azt mondja, hogy $100 is pénz, igen, az is pénz, $100 is pénz valóban, és nem becsülöm le a $100, de befektetési szinten ez egy molekulányi. Befektetési szinten $100 nem értelmezhető. Nincs olyan nagyító, amivel látnád, mikroszkóppal sem lehet látni $100, befektetési szinten értelmezhető. Úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy azt meggyőződésem, hogy minden magyar családnak, sőt minden magyar embernek kellene, hogy legyen egy ilyen $100 megtakarítási számlája, amire nem ő adja a pénzt. Tehát próbáld megérteni a dolgot, hogy ha most emberek képesek arra, hogy
egy születendő gyermekre 20 évre biztosítást kössenek egy életbiztosítónál szép gondolatokkal a háttérben, és nagyon-nagyon jól tudjuk, hogy 20 év múlva az a pénz, amit most befizetsz, abból az infláció, a kormányok, nem tudom, nem fogod belőle tanítatni a gyereket 20 év múlva, és fogod fizetni folyamatosan. Hónapról hónapra az igenis megterhelő részleteket. De nekem nem mondja senki, hogy ez nem megterhelő. Dehogy nem megterhelő. Hát milyen világot ér? Minden havi részlet. Minden, ami költség megterhel. Ehhez képest valaki elindít egy ilyen üzletet, itt a Cryptexben, egy ilyen megtakarítási számlát $100, akkor ez utána az ő számára 3 évig, 5 évig, 7 évig nulla megterhelés, nulla, semmi. Ha bejön, akkor akkor pezsgőt pontunk a világ legdrágább szállodájában. Ha nem jön be, akkor meg mi van? Semmi az égvilágon, semmi az égvilágon. De azt mondta valaki, hogy ez olyan, mint egy nagyméretű lottószervény. Hát, azért annál sokkal nagyobb az esélye, ha jól megnézzük. A cég, illetve ez a DAO, ez 6 éves ez a szerveződés, több mint 200 000 ügyféllel. Emberek igent mondanak rá, tehát ha valakihez oda megyek és megkérdezem, $43.200 az nagyjából 17 millió forint. Oda megyek valakihez és megkérdezem, figyelj meg, öregem, mit szólnál hozzá, ha szereznék neked most azonnal 17 millió forint körüli összeget úgy, hogy azt soha nem kell neked visszaadnod. Az érdekel téged? Micsoda? Nem kell visszaadni, soha nem kell visszaadni, még a kamata is a tiéd. Mert magát vissza fogja adni, a saját kamatából kifizet minden költséget, akarsz pénzt bérelni 5 évre, 3 évre, 7 évre. Ki az a hülye, aki erre így nemet? Persze van egy pár, nyilván, mert annyi előítéletünk van, és persze van néhány olyan ember, aki nyilván ezt hülyeségnek tekinti, de hát kellenek esztergályosok, cukrászok, buszvezetők, kellenek emberek, akik kiszolgálnak minket, akik szkeptikusak, akiket az iskolarendszer belenevelt a dolgokba, és más dolgokat akarnak csinálni. Sok sikert, arra van a jó irány neked. De én nem megyek arra. Woody Allent tudnám idézni, aki azt mondta egyszer, hogy én azoknak a nőknek vagyok az ideája, akiknek mindegy. Na, hát ha azoknak vannak emberek, akiknek az az ideája, hogy ő neki munkából kell megélnie, mert minden más neki mindegy, és elhitte azt, ami a TV1-en jön meg a médiában mondják, hogy mennyire vacak és ócska a világ, hát elhiszem, hogyha tényleg a kétkezi munkából kell megélni, akkor vacak és ócska a világ. Ez így is van. De nem vagy köteles azon az úton járni. Szándékosan és direkt próbálok most provokáló lenni neked, számodra. Provokálok azért, hogy csapj az asztalra, és nem kell engem szeretni, csak annyit kell megtenned, hogy te is fogod magad, és egész egyszerűen elindulsz ezen az úton. Fogsz egy $100 szerződést, megmutatod másoknak, hogy 17 milliót kaptál $100 5 évre lekötve, és soha nem kell visszaadni, és még a kamata is a tiéd lesz. Itt egy bemutató, gyere nézd meg, kell neked $100, 40 000 forintért, akarsz-e 17 milliót úgy, hogy soha nem kell visszaadnod. Kell ez neked? És az emberek nagy részének kelleni fog. Akkor is, ha szerencsejátéknak tekinti, akkor is, hogyha elhiszi neked, akkor is, ha nem hiszi el neked, akár hitetlen, akár nem hitetlen, kelleni fog. És tudod, honnan tudom? Mert neked is kell. Neked is kell. És kötöttél még egy szerződést, meg még egyet, meg fogsz kötni még másikat. Amikor most kinyitom a számlámat, és van a cég minden termékéből, van nekem 1, 3 éves, 5 éves, 7 éves, és még az ezresből is van egy, és valaki ránéz, hogy mennyi pénz kamatozik a számlámon, itt a Cryptexnél, és kiderül, hogy több mint $500 millió van a számlán, és elkezdi számolni, hogy mennyi az forintban, ami most kamatozik nekem, és ezt én béreltem ezt a pénzt, és ez nem kell, hogy az enyém legyen, de az enyém lesz a végén, és akkor az illető azt gondolja, hogy hát ezt nekem is meg kell próbálni, mert ha 5 év eltelik, és ennek a Szabó Istvánnak kifizetik ezt a lóvét, én meg szólt nekem, de én sajnáltam rá $100, megüt a guta. Hát megüt a guta, hát komolyan mondom, nem adtam oda 5 évvel azelőtt ezt, hogy hülye $100, és ennek a Szabónak meg kifizették. Hát komolyan mondom, kiugrok az emeletről. Ezt fogja mondani, és ezt ő most tudja előre. És ezért azt tudom mondani, hogy a $100 szerződéskötési díj, az tulajdonképpen egy 5 évvel későbbi gutaütés elleni gyógyszer. $100, nem is drága. $100, és nem üt meg a guta, ha a Szabónak ki fogják fizetni meg a többieket. Mert akkor neked is ki fogják fizetni. Szóval azt tudom mondani, hogy nekem is van egy csomó más befektetési platformom, de oda a saját pénzemet kell berakni, a saját pénzemet kockáztatom, és nem pedig egy hipermodern rendszert veszek igénybe. És nem tudok neked más mondani, mint azt, hogy a Cryptex ajánlat egy olyan ajánlat, amit akármivel foglalkoz, ez akkor is kell. Mindenképpen. Nem biztos, hogy csak ez, de ezt ki nem hagynám, és ha most újra kezdeném, akkor újra neki fognék, és újra hoznék 100 embert. Ugye az üzletkötői jutalék ebben, ez a $30, ez semmi. De az elérési jutalék, ha ez bejön, akkor 100 tag és az alattuk levő újabb szerződések, több 1000, több 10 000 szerződésnek, az a 20 mélységes százaléka, annyit egyetlen üzlettel nem lehet keresni,
amiben pedig neked kell berakni sokszor egy házát. Érted a különbséget? Ha nem érted, hallgass meg még egyszer, és értsd meg, fordulj a szponzorodhoz, és mindenképpen fogjál hozzá, hogy neked is legyen 100 tagot, 100 szerződésed. Semmi az egész, ez gyerekjáték. Ez volt a legkönnyebben végrehajtható 100 direktes vállalkozáson. Minden más csak nehezebb volt. Azt a kérdést feltenni, hogy mit szólnál hozzá, ha szereznék neked 17 milliót úgy, hogy nem kell visszaadni, és a kamata is a tiéd marad, és minden $100 ügyintézési díjből van, hogy ez érdekel téged, és vársz a válaszra. Ezt a kérdést feltenni a világ legkönnyebb üzletépítő kérdés.